Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyen megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Sikerrel zárták az alapszakasz utolsó előtti meccsét a Kék Cápák. Április 22-én áll rajta az először ebben az évben Hellebrandt Máté. Kisbaranyi Sándor személyében új igazgató irányítja a Bozsik Akadémiát. 7 pontos győzelmet aratott Tatán a nyíregyházi kosársuli. Ajkán megszerezte szezonbeli első győzelmét a nyíregyházi Teke klub. 4 ponttal nyerte a szolnoki rangadót a Szentsen Nyikse. Győzelemmel zárta az alapszakasz utolsó előtti meccsét a Nyíregyháza Blue Sharks. A Kék Cápák a Miskolc együttesét verték 79-73-ra. Az első fél időben nagyon rossz ritmusban játszottunk, az előszakos védekezés ellen nem tudtuk, hogy hogy kell támadni, meg a zóna védekezés ellen. Aztán fél időben megbeszéltük, és a harmadik negyedben ugye beleerősítettünk mi is a védekezésben, és el tudtunk menni 10-12 ponttal. A negyedik negyedben ott még többel el tudtunk menni, aztán úgy gondolták a fiúk, hogy ez elég, aztán a vége szoros lett, de örülök, hogy nyertünk. Mennyire biztos ez a jövőt tekintve, hogy tudtatok a szünetben váltani, és egy meglehetősen jó játékerőt képviselő ellenfelet végül is maga biztosan vertetek? Ez többször is volt már ilyen, hogy az első félidő nem úgy sikerült, hogy kellett volna, és már a fél időben megbeszéltük, hogy mind kell változtatni, és a harmadik negyedben tudtunk változtatni, és meg tudtuk nyerni a mérkőzést. A TF-nél is volt ilyen, remélhetőleg a jövőben is tudunk ilyet csinálni. Egy mérkőzés van hátra az alapszakaszból, a Vasas érkezik szombaton. Gondolom győzelemmel szeretnétek zárni a bajnokság első hosszabb szakaszát. Természetesen mindenképpen nyerni szeretnénk. A Vasas nagyon kellemetlen csapat, ugye ott veszítettünk, vissza szeretnénk vágni nekik, illetve meg szeretnénk tartani a harmadik helyet. Hozta a kötelező győzelmet a csapat, egy meglehetősen érdekes mérkőzésen, te hogy látod belülről? Mindenképpen kötelező győzelem volt nekünk, hogy a harmadik helyünket meg tudjuk tartani a tabellán. A meccsről szólva az első fél időt sajnos gyengében kezdtük, viszont a harmadik negyedben volt egy jó fellángolásunk, igazából megtaláltuk a helyzeteket, jó voltak elosztva a külső és a belső helyzetek, sok betörésünk volt, és abból jöttek a helyzetek. Ezen a meccsen főszereplő voltál, 16 pontot szereztél, és nagyon fontos időszakokon dobtad a kosarakat. Te hogy érezted, hogy ment a játék? Az elején sok dobást követtem, viszont a második fél időben már jól mentek a dobások, és úgy gondolom, hogy megtettem, amit tudtam. Most jönnek ugye a legfontosabb meccsek, egy mérkőzés van az alapszakaszban, aztán jön a rájátszás. Milyen formában vagy te, milyen formában a csapat? Szerintem egy jó formában van. Az utóbbi időben eléggé javuló tendenciában vagyunk, mióta kikaptunk Nagykőrösön, azóta kicsit váltott a csapat, és én nagy jó reményekkel várom a rájátszást. Több társad, a csapattársad az egyetemben érdekelt, hogy a junior döntőben is, amelynek Nyíregyházat majd otthont, és úgy mentek, hogy hazai pályán veretlenek, vagy foglalkoztok ezzel, vagy még odébb van a hónap vége? Persze, már nagyon régóta várjuk a döntőt, és ez külön jó meglepetés, hogy Nyíregyházán lesz a döntő, és úgy gondolom, hogy hazai pályán még erősebbek vagyunk, és senkitől nem kell félnünk. Milyen érzések vannak benne egy olyan meccs után, amely az első fél időben abszolút szoros volt, aztán a negyedik negyed közepén úgy tűnt, hogy nagyon nagy különbséggel szenvedett a csapat, végül is egy szoros végjátékba tudtatok belemenni. Igen, érdekesek az érzések. Ilyenkor gyakorlatilag nem szégyen egy jó csapattól kikapni, de volt győzelmi esélyünk is. Annak ellenére, hogy egy nagy differencia alakult ki a harmadik negyed közepétől, saját magunknak köszönhetjük ezt a létrejöttét. Nagyon rosszul kezdtük a harmadik negyedet, ott egy pontos előnyünk után kaptunk zsinórba 10-12 pontot, ráadásul olyan kosarakból, amik egy gyors, rossz visszarendeződésből történtek. Utána nagyon nehéz volt stabilizálni magunkat, de valamennyire a végjátékra visszajöttünk, sajnos az idő hiányában azonban nem tudtunk fordítani. Jellemző volt ránk egész szezonban az a rapszódikus teljesítmény a mérkőzések közben. Hátrányban voltunk végig a fiatal poszton, amíg egy Sitku, Mokánszki, Fazekas Csabi hármas gyakorlatilag stabilan tudta játszani a maga pozícióját, sajnos a mi fiataljaink még nem érettek erre. A szezon közbeni gallomák kiesésében nekünk ez a rendszer ez teljesen felborult, és ezt a posztot gyakorlatilag nem nagyon tudjuk betölteni érdemben, és így négyen támadunk, négyen védekezünk, gyakorlatilag az ötödik személyünk az csak kitölti a posztot. Nagyon nehezen tudja ezt a négy ember megoldani, ezért van ez az ingadozásunk mérkőzések közben is. Egy picit szerencsénk van talán, illetve néha azokban a helyzetekben, amikor jobban benne voltunk a mérkőzésben, jobb döntéseket hozunk, akkor talán nem alakul ki ez a köztes nagy differencia. De hát ezért szép a kosárlabda, hogy minden csapat erre törekszik, hogy ezt létrehozza. Nem olyan régen kezdték újjáépíteni Miskolcon a férfi kosárlabdát, most milyen
helyet foglal a város sportjába ez a csapat? Nyilván törekszünk minél jobb pozícióra. Gyakorlatilag konkurencia van bőven, női kosárlabda, jégkorong, labdarúgás vonatkozásában. Nyilván van a kosárlabda azért tradicionális sporták Miskolcon. A férfi vonalat is szép lassan próbáljuk építeni. Nem olyan régóta indult el ez, gyakorlatilag nem is türelmetlen sem a város, sem pedig a csapatot működtető egyetem. Szép lassan szeretnénk ezt felépíteni. Ebben az évben az elvárás is az volt, hogy ebből a nehéz erős csoportból ne essünk ki. Ezt gyakorlatilag teljesítettük, bár közben nyílt meg a lehetőség, illetve nyilván az étvágy arra, hogy esetleg 8-ba is kerüljünk. Így most már egyre kevesebb az esélyünk. Egy mérkőzés van hátra, azt hazai pályán játszunk a Békés ellen, azt megnyerjük, és nagy-nagy matekozás kapcsán a többi csapat, a Nagykőrös, MTK úgy játszik, ahogy nekünk kedvező, akkor még be tudunk kerülni. Egyébként pedig nyilván nem, akkor a 9.-10. helyet foglaljuk el, ami gyakorlatilag a stabil bemaradást jelenti. De kicsit csalódottak leszünk, mert a lehetőségeink megvoltak. Nem ezen a mai Nyíregyháza mérkőzésen dőlt ez el, hanem az otthoni győrvereségünkön, amivel nyilván nem számoltunk. Ha csak közel így játszottunk volna ebben a szellemben, illetve ebben a hozzáállásban, ahogy ezt most tettük, akkor most ezt a meccset ezt kicsit hátradőlősebben játszottuk volna, mert egy utolsó hazai győzelemmel biztosan 8-ba kerültünk volna. Április 22-én a Békéscsabai Országos Bajnokságon áll rajt, az először ebben az esztendőben Helebrant Máté, a nyíregyházi gyaloglő, egy portugáliai és egy tatai edzőtábor után már hazai környezetben készül. Ilyenkor nekünk ugye az ősz és téli alapozás időszakban nagyon sok kilométert kell a lábunkba tenni. Napi 2-3 edzéssel készülünk a tavaszi és a nyári versenyekre. Voltunk Portugáliában 2 hetet edzőtáborozni, utána meg Tatán voltunk 2 hetet ugyanúgy edzőtáborozni. Kihagytuk a fedett pályás 5 kilométeres országos bajnokságot, azt sajnos betegség miatt. A múlt heti 50 km-es országos bajnokságot, meg azért hagytuk ki, mert úgy láttuk Józsibával, hogy ha idén csak az Európa bajnokságon fogok 50-et gyalogolni, az elég lesz. Az, hogy 50 kilométerre készülsz, más jellegű edzéseket kíván, mint korábban a 20 kilométeres felkészülés? Teljesen másabb felkészülést igényel. Hát több, mint a duplája a versenytáv. Nem annyira intenzív, viszont sokkal nagyobb állóképességet igényel. Ezért az edzések sem olyan intenzívek, viszont sokkal hosszabbak. Eddig a 20 kilométerre, amikor készültünk, körülbelül 20-25 kilométereket edzettünk, most viszont már a 30 kilométert is eléri. Milyen egészségi állapotban, milyen formában érzed magad? Most már kezdek jó formában lendülni. Sajnos idén télen 2-szer is betegséggel küzdöttem, illetve az elmúlt héten az időjárás volt túl kedvező, de úgy néz ki, hogy most már minden úgy fog alakulni, hogy mi szeretnénk. Mikor lesz az idei első versenyed, és hogy épül fel a versenyprogram a berlini Európa-bajnoksági? Április 22-én fogok először versenyezni Békés Csabán a szokásos országos bajnokságon. Aztán június 1-én lesz Tatabányán egy 10 km-es verseny. És a fő verseny ugye a Berlin Európa bajnokság lesz, ott már 50 km-re fogok indulni. Előtte, hogy nyáron hol és mikor fogok versenyezni, azt még nem nagyon tudjuk, az majd közbe fog alakulni. De Józsibával úgy tervezzük, hogy túl sok verseny nem szeretnénk indulni. Tényleg mindent az Európa bajnokságra szeretnénk szentelni. Ott szeretnénk egy nagyon szép helyezést elérni. A tavalyi világbajnoki szereplést követően van-e rajtad esetleg valamilyen nyomás, hogy magaddal szemben elvárás az ebbi szereplést illetően? Lehetne, de nem szeretnék túl nagy nyomás helyezni magamra, meg túl nagy célt sem kitűzni. Szeretnénk ezt a pontszerző helyet, ezt az első 8 pontszerző helyet stabilan hozni, most már a következő évekre előre, és hogyha ez az első 8 stabilan meg lesz, az Európa-bajnokságokon, világbajnokságokon és olimpián, akkor annak már nagyon fogunk örülni. Március közepe óta Kisbaranyi Sándor személyében új igazgató irányítja a Bozsik Akadémiát. Mint a szakember elmondta, a cél az, hogy ne csak futballistákat, hanem embereket is neveljenek, és minél több fiatal bekerüljön a Spari felnőtt keretébe. 2017 tavaszán keresett meg Révész Bálint és Herbert Gábor sportszakmai igazgató, és hosszas
Alapos tájékozódást követően döntöttem úgy, hogy elfogadom a felkérésüket. Én korábban az elmúlt 10 évben a Magyar Labdarúgó Szövetségben dolgoztam, alapvetően az utánpótlás képzés területén, 7 évig vezettem a Bozsik programnak az egyesületi paneljét, a kiválasztásban dolgoztam, és az elmúlt 3 évben pedig az edzőképző központban az edzők képzésével foglalkoztam. 27 éve edzősködöm, a futballnak valamennyi területét végigjártam, a kis településektől az iskolai labdarúgáson keresztül a szövetségig. Én úgy gondolom, hogy megérett az idő arra, hogy egy ilyen nagy tradíciókkal rendelkező futballkultúrát próbáljunk segíteni a tapasztalatommal. Milyen célokkal érkezett, hiszen említette, nagy múltú klubról van szó, bár jelenleg az MB2-ben szereplő a csapat, viszont az elmúlt években viszonylag kevés sajátnevelési játékos jutott szóhoz az első csapatban. Én azt gondolom, hogy az 1928 óta íródó tradíciók azok köteleznek, és ön úgy fogalmazott, hogy jelenleg az MB2-ben szerepel a csapat. Én azért ezt értéknek könyvelném el, hiszen profilabdarúgók képzése a célja az akadémiának. A legfontosabb dolog az, hogy itt helyben, Nyíregyházán olyan felnőtt csapat működjön, aki képes fogadni és a kezdeti felnőttkori lépéseket megtenni a fiatal játékosoknak, akik az akadémián nevelkednek. Az, hogy hosszú távon NB1-es csapata legyen a városnak, illetve a Nyíregyháza Spartakusznak, az azt feltételezi, hogy itt az utánpótlásban egy nagyon stabil, nagyon magas szintű munkát fogunk tudni majd az elkövetkezendő időszakban letenni. Ennek az alapjai egyébként megvannak. Nagyon nagy elismerés ez a korábban itt dolgozó kollégáknak. Ugye elsősorban Németh Károly szakmai vezetőt említeném, illetve Neumann Gábort, valamint az elődjeit, akik itt a nyíregyházi utánpótlásban nagyon komoly munkát végeztek. Én azzal a határozott céllal érkeztem, hogy ezeket az értékeket megtartva, azt a tapasztalatot, amit az elmúlt időszakban 21 országban járt látogatásom alatt, illetve szakmai munkám során felépítettem, azt innovációként hozzátegyük az akadémia munkájához. Érjük el azt a következő időszakban, hogy nemzetközi szinten dolgozunk, de tudomásul veszem azt, hogy az eredmények olyan gyorsan nem fognak jönni, mint ahogy a munkát meg fogjuk tudni szervezni. Az utánpótlás nevelésben nem csak a futballban örök kérdés, hogy eredményesség, vagy pedig játékos nevelés. Ugye a cél az, hogy a felnőtt csapatba neveljenek játékosokat, viszont ott van egy kényszer nagyon sokszor a szülők részéről. A szülő elvárásokat támaszt, és ezen én nem feltétlenül értek egyet. Tehát ha én is szülőként gondolkodom, akkor azt mondom, hogy nekem az az érdekem, hogy a gyermekem az önmagát tudja felépíteni, és önmagát tudja megjeleníteni majd a felnőtt élete során. A futball képzésben is én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog. Mind az edzők, mind a gyerekek, mind a szülők, mind a környezet olyan feltételeket kell, hogy biztosítsunk a felkészítéshez, a fejlesztéshez, amiben a gyermek önmaga maximumát tudja nyújtani. Tehát megértem a szülőket, én is apa vagyok, van egy 22 éves, meg egy 18 éves fiam, tehát túl vagyok ennek a buktatóin, de arra kérem őket, hogy a gyermekükre mindig is gyermekként tekintsenek, hiszen a legfontosabb az, hogy egy egészséges szemléletű fiatalember kerüljön ki az akadémiáról. A dolgok természete az, hogy a legnagyobb tehetséggel születő és a genetikai adottságai révén tehetségesnek minősített gyerekekből is, csak nagyon kevesen jutnak el a profi futball világába. Nagyon sok buktatója van. Az egyik legfontosabb buktató az a mentális érettség és a mentális biztonság. Az pedig csak egy olyan gyermek mondhatja el magáról, hogy biztonságban van, aki önmagát éli meg, és nem külső hatásoknak próbál megfelelni. Szezon közben érkezett, várható esetleg nyáron komolyabb átalakítás az akadémiánál bármilyen szinten? Az első időszakot arra szeretném szánni, hogy az eddig kívülről megszerzett tapasztalat, amelyet belső tapasztalatokkal is megerősítsem. Azt követően fogok olyan intézkedéseket hozni, hogy július 1-től a következő szezontól esetlegesen apró módosításokat végrehajtva abban a struktúrában dolgozunk, ami szerintem a sikerhez vezet. A háttérben dolgozó talentcsoportot egy hónap ezelőtt hoztátok létre. Kikből és milyen céllal? U16-tól U19-ig igyekeztünk a legjobb teljesítményt nyújtó játékosokat összedni. Körülbelül egy 20 főt számál a csoportunk. Igazából a célja az lenne, hogy azoknak a gyerekeknek, akik mindenféle szempontból tehetségesek, kiemelkednek a csapatukból, nekik egy plusz edzést adjunk, egy olyan edzést, ami még segíti a fejlődésüket.
milyen jellegű munkát végeztek, hiszen a cél az, hogy ezek a srácok minél hamarabb ott legyenek a felnőtt csapat közelében. A csoport igazából az utánpótlás és a felnőtt futball közti űrt próbálja betölteni. Ennek megfelelően azt a feladatot kaptam, hogy a felnőtt csapat tematikájából kiindulva próbálja meg összekötni az utánpótlás képzést a felnőtt csapat játékával, és körülbelül ez az a kiinduló pont, ami alapján dolgozunk itt. Mennyire veszik meg tiszteltetésnek a srácok, hogy benne vannak ebben a csoportban? Nagyon jó hozzáállással dolgoznak, nem tudok egy rossz szót se szólni rájuk. Sajnos a mai napon kicsit fokhiasabbak vagyunk, mert tanulmányi versenyen képviselik többen a Nyíregyháza Spartacus utánpótlását, a Bozsik József Labdarúgó Akadémiát, aminek szintén nagyon örülünk. Ez is hozzátartozik egyébként a tehetséghez, hogy nem csak a futball terén, de a tanulmányi eredmények tekintetében is vannak azért tehetséges gyerekek nálunk. A háttérben lévő srácok közül gondolom mindenki szeretne oda kerülni a Spari felnőtt keretébe. Hányuknak van erre esélye? Bízom benne, hogy minél többnek. Nagyon nehéz azért integrálódni a felnőtt futballba, abból a szempontból is, hogy óriási a verseny. Ugye MB2-ben a gyerekek segítségére van a fiatal szabály, amit ugye az MLS már évek óta bevezetett. Ezért a klubok rá vannak kényszerítve, hogy odafigyeljenek az utánpótlásukra. Mi azok közé, a klubok közé szeretnénk tartozni, akik nem feltétlenül a fiatal szabály miatt fókuszálnak a fiatal gyerekekre. Mi szeretnénk alapjáraton saját nevelési játékosokat integrálni a felnőtt csapatba. Újabb idegenbeli győzelmet aratott a nyíregyházi kosársuli Farkasinszky Gyuláni együttese 82-75-re nyert Tatán. Az igazság, hogy nem ilyen mérkőzésre számítottunk. Tehát ugye előtte láttuk azt, hogy ez a Tata játszott itt a Debrecennel, a Debrecen egy aránylag laza mérkőzésen vette, és ezek után mi úgy gondoltuk, hogy talán ugye ez nem egy annyira erős ellenfél, hogy ezen sokkal könnyebben lehet majd mérkőzést nyerni, és a legnagyobb meglepetésünkre igencsak kellemetlen ellenfélnek számított ez a tatai csapat, főleg ott hazai pályán. Minden, amit rádobtak, az minden beesett, palánkos hármas, majdnem három pontos dobtak a félpályától, és így tovább. De beálltak egy igen kellemetlen 2-3-as zónába, amit ugye megpróbálhattunk volna kintről kidobni, de ugye nekünk azért ez a idegen pálya nem annyira feküdt, mint amennyire a tatajaknak. Megpróbáltunk egész páros letámadást, megpróbáltunk mindenféle fajta védekezéssel. Az igazság, hogy nem mindig voltunk fölkészülve arra, hogy olyan lehetetlen helyzetből és olyan szituációkban is dobni fognak ezek a játékosok, amit mi, megmondom őszintén, tehát igazán csak nem készültünk fönre. Az volt a szerencsénk, hogy azért a DIA egy extra teljesítményt tudott hozni ezen a mérkőzésen. Hát ugye ő azért 40-21-et dobott, ami úgy gondolom, hogy igencsak magáért beszél, főleg a csapatpontjainak a felét hozta ő. Próbáltunk az Olsival valamilyen szinten kompenzálni, ugye nem is volt ezzel semmi gond és probléma, csak hogy ez az oda-vissza rohangálást az Olsi 2-3 percnél tovább nem tudta megoldani, viszont amikor ugye a pályán volt, akkor már sikerült úgy palánk alatti játékot is játszanunk, ezen a zóna ellen, ami azért eredményre vezetett. Az összes többi játékosunk az próbált valamilyen szinten haladni ezzel a kaotikus mérkőzéssel. Hozzáteszem, hogy tehát annyira volt kellemetlen, hogy olyan fautokat és olyan megtorlatlan események voltak a pályán, amihez nem igazán vagyunk hozzászokva. Tehát az, hogy a védőjátékos távad elég szögben áll, az én úgy gondolom, hogy kosárpályán nem biztos, hogy ez egy szokványos dolog. Ettől függetlenül jól közöttünk, jól hajtottunk, megpróbáltunk mindent közni ebből a mérkőzésből, nekünk például ennyi sikerült. Ennek a mérkőzésnek a legnagyobb előnye az, hogy sikerült idegenben is megvennünk ezt a Tatát. Gondolom, annyira nem vagytok szomorúak, hogy most egy hazai meccs következik a sok idegenbeli mérkőzés után, és egy viszonylag, ha lehet azt mondani, könnyen megígérkező Fehérvár elleni mérkőzés, hiszen ott sikerült nyernetek. Ez tény is való, hogy örülünk, hogy végre hazai pályán játszhatunk. Azért, hogy visszatérek a tatai mérkőzésre, valószínűleg az is benne volt ebben a mérkőzésben, hogy nem úgy sikerült nekünk ez a mérkőzés, hogy fontosan utazunk. Tehát ugye ott már az ötödik idegenbeli mérkőzésünk volt, mindig hajnalba kell menni, hogy azt a szokványos, hogy 11 órakor mérkőzést kell kezdeni, tehát mi azért nem szoktunk 11 órakor mérkőzést játszani. Most hál' Istennek hazai pályán vagyunk, ugye az a Székesfehérvárnak jelen már játszottunk, bízunk benne, hogy most őket fogja egy kicsit megviselni azt, hogy utazniuk kell, mégis
is csak itt hol vagyunk, szokott pályán vagyunk, szokott gyűrűre fogunk dolgozni. Ettől függetlenül ez nem egy könnyű ellenfél, ez a Székesfehérvár. Tehát itt azért régi rutinos álcsjátékosok vannak, korosztályos válogatott, utánpótlás játékosok vannak, igencsak kellemetlen ellenfél. Bízunk benne, hogy azt a teljesítményt, amit Székesfehérváron nyújtottunk, azt azért pályán is meg tudjuk ismételni, és végre a hazai közönség előtt is tudunk egy jó mérkőzést játszani. Megtört a jég, a 19. fordulóban megszerezte szezonbeli első győzelmét a Nyíregyházi Teke Klub. Az NTK Ajkán nyert 5-3-ra. Ajkával az elmúlt két mérkőzésünkön mindig 4-4 volt, ami a Tekébe ritkaság, számban megy egy döntetlen megcsinálása. Titkon kiegyeztünk formán most is a döntetlennel, tudva, hogy a csapatnak mennyire rossz volt ebbe a szezonban az előélete. Az ajkaiak viszont semmiképpen nem szerettek volna szerintem döntetet játszani, sőt magabiztos győzelmet vártak velünk szemben. Az első sorban nagyon megleptük őket, ugyanis a Erős Adrián egy fantasztikus játékkal 560 fát produkált, és megverte nagy meglepetésre a friss diákolimpiai egyéni bajnokot, aki előttelő napokban lett diákolimpiai bajnok, és közel 600 fákat szokott otthon teljesíteni. Olyannyira meglepődtek, hogy fél időbe cserélni is kellett az ellenfelét, és így Adrián tovább tudott brillírozni, és tényleg fantasztikus játékkal elhozta a csapatpontot, míg mellette a Szegő Leventének az utolsó szettje ment el, holott végigvezetett, de ekkor sem volt még gondunk, mert egy-egy arányban és plusz 16 fával már vezettünk, azon a másik sorban Hakker Dezső egy fantasztikus játékot produkálva 608 fát ért el, és messze túlszányalta a hazaiak legjobb teljesítményét is, míg jó magamnak nem sikerült a pont szerzés, sajnos közel 20 fával kikaptam, azonban már 73 fával vezettünk, és mindenképpen az árusolva Magyarorsi Péter Szlovenszki Attila párosunknak csak ennek megtartása volt a legfontosabb feladatunk. A Magyarorsi Péter rögtön az első szedbe mattolta a hazaiak egyik stabil játékosát, míg a Szlovenszki Attila folyamatosan kapta a hátrányt, de abszolút fej-fej mellett haladtunk, továbbra is a 70 fok felett álltunk. Olyannyira izgalmasan csökkent a előnyünk, hogy az utolsó szett utolsó tarolására már csak több mint 10-12 fás előnyünk volt, és ide-oda billent a mérleg nyelve. Azonban a Magyarorsi Petinek sikerült nagyon jól teljesíteni az utolsó tarolását. Nagy meglepetésre a sírból visszahozta a párharcát, megszerezte az egyéni pontját 580 fával, míg mellette a Szlovenszki Attilát cseréltük a ismét szintén ifjúsági korú Bíró Zsoltra, és jól sikerült ez a csere, mert megzavarta a hazaiak más is stabil játékosát, és így alakulhatott ki az utolsó előtti dobásba, én már jeleztem, hogy sikerült megnyerni ezt a meccset 5-3 arányban, és már tényleg felszabadultan tudtunk ünnepelni. Hát hozzáteszem, hogy ez már nagyon ráfért a csapatra, és tényleg kellemes meglepetés volt, hogy egy tartalék csapattal elutazva, de hatalmasat küzdve sikerült 3-5 arányú győzelmet aratnunk Ajkán. Milyen volt a hazaút, hiszen mint említetted meglehetősen régen, még az előző bajnokságban éreztétek a győzelem ízét? Idegenben győzni mindig fantasztikus dolog, és fantasztikus dolog együtt dalolva, úgymond dalolva hazaérkezni. Meglehetősen hosszú volt az út, nem feltétlenül a megállások száma miatt, mert az egyáltalán nem volt sok, hanem még hazaérkezünk, egy vacsorát, közös vacsorát megejtünk, illetve még Debrecenbe hazavisszük a Debrecen játékosainkat. Tehát hosszú volt az út, de annál boldogabb volt, annál kellemesebb beszélgetések alakulhattak ki. Nagyon bízunk benne, hogy a jövőre nézve, hogyha már nem is a Szuperligáról beszélünk, de a jövőre nézett NB1-re mindenképpen az ilyen győzelmek nagyon fontosak lehetnek, mert mindenképpen csapat összekovácsoló jellege van ezeknek az idegenbeli nagyszerű sikereknek. A hétvégén hazai mérkőzés következik, a Ferencváros érkezik, és ugye egy Ferencváros, tekében is Ferencváros. Mindenképpen nagyon komoly ellenfelünk lesz a Fradi. Hozzáteszem, hogy Budapesten nagyon jó mérkőzést játszottunk, és egy nüansznyival mi most alul maradtunk. Azonban a Ferencvárosnak olyan a sorsolása, hogy nagyon nagy esélye van a negyedik helyre odaérni a bajnokságban, a Győrt letaszítva a nemzetközi kupaindulási jogáról, úgyhogy nekik feltétlenül nagyon fontos mérkőzésük lesz ez a nyíregyházi fellépés. Még számunkra igazából már nincs tétje továbbra sem ennek a mérkőzésnek, de titkon azért remélem, hogy önmagunkat sikerül felülmúlni, végre hazai pályán nyugodtan játszani, és bízunk benne,
hogy meglepjük a Ferencvárost, mert mindenképpen képesek vagyunk a bravúrra, mint ahogy ez a mostani ajkai mérkőzésünk is mutatta. A rangadót nyert Szolnokon a Sunshine Nyikse, Kovács Tibor együttese 80-76-ra győzött a Tiszapartiak otthonában. Küzdelmes mérkőzés volt, az egész mérkőzésen hullámzott a teljesítményünk, az eredmény alakulásában meglátszott, oda-vissza vezettek a csapatok, tehát ami a legfontosabb a végjátékban, mi jöttünk ki jól, egy nagyon-nagyon aktív védekezés után 4 pontos különbséggel sikerült nyernünk. Mivel nőtt a Sunshine Nyikse a Szolnok fölé, hiszen az első számú magyar csapat második gárdájáról van szó, több olyan játékos, akik a felnőttekkel edzenek, és Szolnokon kaptak komoly képzést. Sokszor, tehát ne dicsekvésként hangozzon ez, de egy szisztematikus munka eredménye kezd beérni. Nagyon jó stílusban próbálunk dolgozni az ellenfelekhez képest, mind védekezésben, mind támadásban. És a kérdésre válaszolva egyértelműen a védekezésben nőttünk az ellenfél fölé. Ha csak azt említem meg, hogy a harmadik és negyedik negyedben 12-12 pontot kaptunk, már ez megmagyarázhatja a végeredményt, és ebből egy gyors támadásból, hogy a megfelelő rutinnal és megfelelő önbizalommal azért a támadásaink is kívül is belül is sikeresek voltak. 6 forduló van hátra a bajnokság alapszakaszából, második helyen áll a csapat. Nyerhető ez a 6 mérkőzés, hiszen a vereségek is nagyon szűk vereségek voltak, amit eddig elszenvedett a csapat. Nagyon halkan próbálom idézőjelben ezt kimondani, mindig csak egy-egy mérkőzésre tervezünk, de azért összességében elmondhatjuk, hogy az eddigi eredmények alapján, az eddigi játékerőket ismerve mind a 6 mérkőzés nyerhető, viszont nagyon-nagyon komolyan kell vennünk mindegyik mérkőzést, mert a következő mérkőzésünk is, illetve az azt követő idegenbeli mérkőzésünk nagyon-nagyon nehéz lesz. Beszéljünk most a következő meccsről, a Deac érkezik majd a Bánki csarnokába, a Deac második csapata. Milyen ellenfélre lehet számítani? Nagyon erős, elsősorban támadásban nagyon jók. A tabella alapján a második legtöbb pontot dobó csapatról van szó. NB1-b és NB1-ás rutinnal rendelkező játékosok alkotják. Azért a debreceni kosárlabdát én azt gondolom a kosár szeretőknek nem kell bemutatni. Nagyon sok jól képzett kosaras alkotja a Debrecen, tehát nagyon jó utánpótlás munka is folyik, és ez megmutatkozik az NB2-es csapatoknál is. Nagyon nehéz lesz. Ott 3 ponttal sikerült nyernünk egy 103-100-as mérkőzésen. Azért nem szeretnénk ilyen szoros mérkőzést, de elsősorban az, hogy győzelem a fontos. Ennyi fért a mai sportszeletbe, találkozunk egy hét múlva. Köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra!